Sziasztok! A háztartások áramfogyasztásának időbeli eloszlása jelenleg általában úgy alakul, hogy a legtöbb áramot reggel fogyasztják, aztán pedig a munkaidő végeztével délután este felé. Nyilván azért, mert általában az emberek ilyenkor vannak otthon. Ez az olyan háztartások esetében, akik a közüzemi hálózatról fogyasszák az áramot, jelenleg a fogyasztói oldalról nem okoz problémát, hiszen egyrészt az áram a közüzemi hálózatból mindig ugyanannyiba kerül, másrészt pedig mindig van benne. Az más kérdés, hogy már most van arra nézve terv, hogy időben, napszakoktól függően különböző lesz a közüzemi hálózatból vett áramnak is az ára, és akkor már az onnan fogyasztók részéről sem lesz mindegy, hogy mikor fogyasztanak. Ez azonban jelenleg a napelemrendszert használóknak, különösen az akkumulátoros napelemrendszert használóknak nagyon fontos, hiszen egy ilyen rendszer esetében nagyon nem mindegy, hogy mikor fogyasztasz. Az ilyen rendszerek esetében, amilyen a miénk is, hogy szigetüzemű és 12 kWh-nyi akkumulátor van a napelemek mögött, az a célszerű, hogyha a nagy fogyasztók legalábbis olyankor üzemelnek, amikor süt a nap, amikor közvetlenül a napelemek által megtermelt áramot tudja például a boiler elhasználni, mert különben járhatnánk úgy, hogy hazaérünk este, akkor szépen lezuhanyzunk, fürdőzünk, meg mindenfélét csinálunk, és akkor este elindul a boiler, elfogyasztja a maga 4-5-6 kWh-nyi áramát, amikor már nem süt a nap, és akkor az akku meg egyszer csak éjfélkor azt mondaná, hogy akkor ő most már lemerült, és akkor köszöni szépen, akkor innentől kezdve leszünk szívesek mondjuk másnap délelőttig, amíg nem töltődik a rendszer, addig leszünk szívesek áram nélkül sötétben létezni, ez nem vicces, úgyhogy célszerű ezeket a nagy fogyasztókat olyankor üzemeltetni, amikor süt a nap. Ezt az elmúlt fél évben, amióta a napelemrendszer üzemel, ilyen néhány ezer forintos okos konnektorokkal oldottuk meg. Ez azt tudja, hogy bedugod a konnektorba, ebbe beledugod a fogyasztót, nekünk például a boiler egy ilyenbe volt dugva, és akkor ez rácsatlakozik a ház wifi hálózatára, és akkor egy telefonos applikációból lehet távolról manuálisan kibekapcsolni. De ami ennél fontosabb, hogy időzíteni is lehet, nekünk úgy volt beállítva, hogy délelőtt 10-től délután 4-ig kapjon a boiler áramot, és utána meg ne, és akkor így nappal, amikor jó eséllyel sütött a nap, akkor felmelegítette a vizet, és akkor azutána nekünk elég volt másnap délelőtt 10-ig, és akkor ugye véletlenül sem olyankor akart nagy áramot felvenni az akukból, amikor este nem sütött a nap. Ennek az a baja ennek a megoldásnak, hogy ugyan az időtartamot, az időintervallumot be tudod állítani, hogy mikor működjön, de azért arra nincs semmi garancia, hogy akkor ténylegesen sütni is fog a nap, mondjuk a délelőtt 10 és délután 4 között, és előfordulhat olyan szituáció, hogy ugyan nappal van, de nem süt a nap, és mégis célszerű lenne, hogy mondjuk, mit tudom én, aminek nagy fogyasztó, de nem muszáj feltétlenül, hogy működjön, mondjuk nem tudom én, egy medencefűtés, az olyankor ne menjen, amikor borús az idő, és egyébként alacsony az akku töltöttség, mert akkor megint csak úgy járnál, hogy estére pont lemerülne minden. Ehhez egy olyan rendszer lenne célszerű, amit közvetlenül az inverter tud vezérelni, hiszen az inverter tudja, hogy mikor süt a nap, meg az inverter azt is tudja, hogy éppen mekkora az akku töltöttség. Szerencsére erre már van megoldás, legalábbis a DEI-nél van megoldás, ők úgy hívják ezt, hogy Wireless Energy Management System, ami egy okos CT-ből, okos kapcsolókból, okos konnektorokból és okos elektromos jármű töltőből áll, és ezeket az okos konnektorokhoz hasonlóan teljes mértékben időzítve is lehet programozni, de mivel ezek az összes az inverterrel van közvetlenül vezeték nélküli kapcsolatban, ezért nem csak időzíteni, hanem az automatizálását az akuk töltöttségi szintjéhez is lehet igazítani, úgy lehet programozni, hogy azt a töltöttségi szintet is vegye figyelembe. Ebben a videóban ezeket az eszközöket fogom nektek közelebbről is megmutatni, beüzemelni, használni és a tapasztalataimat is elmondani róluk. Hogyha érdekel, tartsatok velem ma is!
Az egész rendszer lelke, hát nyilván maga az inverter, de kell hozzá egy ilyen kiegészítő, ezt az előbb nem mutattam, ezt úgy hívják a DEI-nél, hogy Smart TX, ez tulajdonképpen egy ilyen antenna rész, és ez tulajdonképpen egy ilyen jeladó-vevő egység. Ez szükséges ahhoz, hogy az előbb mutatott okos eszközök kommunikálni tudjanak az inverterrel. Ezt a Smart TX-t egy ilyen hozzá kapott adatkábellel az inverternek a méter, tehát a mérőeszközökhöz való portjába kell dugni, és hogyha legújabb generációs invertered van, akkor ez az adatkábel elég energiát is ad a Smart TX-nek. Hogyha akár csak egyel régebbi invertered is van, mint az enyém, ez a legújabbnál egyel régebbi generáció, akkor külön egy USB-C kábelen még kell neki energiát adni a működéséhez, és akkor valójában úgy lehet beszerelni, hogy innen az egyik ilyen nagy tömszelencét ki kell szerelni teljesen, és annak a helyére ezt ide be lehet tűzni, és van hozzá gyárilag egy ilyen kis műanyag anya, amivel itt alulról meg lehet szorítani, és akkor tulajdonképpen ez ennyi. Innentől kezdve ez tud vezeték nélkül kommunikálni az előbb mutatott okos eszközökkel, és ráadásul ez nem Wi-Fi-vel kommunikál, hanem nekik egy saját szabványuk van, nem tudom, hogy ez egyébként a DEI-nek saját-e, vagy más is használja, egy LoRa nevezetű szabvány, amiről ők azt mondják, hogy még jobb is, mint a Wi-Fi, mert 200 méteres távolságból tudnak egymással kommunikálni az eszközök. Szóval tulajdonképpen ez ennyi, hogy ide be kell dugni az inverterbe, kell neki áramot adni, és hát annyi kell még hozzá, hogy az inverteren a legújabb firmware verzió kell, hogy rajta legyen. Nekem nem így volt, ezért nem is tudtam először telepíteni, mert alapból az ilyen, akár csak egy kicsit is régebbi invertereknek a menüjében nincsen okos eszközök menüpont, és az csak a legújabb firmware verzió hozza meg. Ezért kellett írnom a DEI ügyfélszolgálatának, hogy legyenek szívesek, frissítsék az inverteremnek a firmware-jét, ezt egy-két napon belül meg is csinálták, és láss csodát, már is megjelent egy új menüpont. Ide a beállításokba belépve megjelent ez a Smart Devices menüpont, ez előtte nem volt, és ide belépve itt már is megjelent, hogy Smart CT, Smart EV Charger, Smart Switch és Smart TX. Ugye maga a TX az, amit az előbb mutattam, a kommunikációs egység, ide a Smart Switch menüpontba lehet majd ezt mutatni fogom, hogy hogyan beintegrálni az okos konnektorokat és az okos kapcsolókat. A Smart EV Chargerben nyilvánvalóan egy elektromos jármű töltőt lehet beintegrálni és kezelni, és a Smart CT pedig ugye egy árammérő, egy ilyen lakatos áram és mindenféle áramparamétermérő kütyű, azt is majd mutatni fogom. Minden esetre, hogyha ez a menüpont már megvan az invertered menüjében, akkor már tudod ezeket a készülékeket hozzá csatlakoztatni. És a másik, ami még nagyon fontos, hogy ugye a napelem rendszert kezelő DEI Cloud applikációban kell beintegrálni ezeket az eszközöket a rendszerbe, és ezért ebből is nyilván le kell tölteni a Google Play áruházból a legújabb verziót, és utána itt a Device menüpontban az inverter alatt megjelenik egy olyan menüpont, nekem ez sem volt régebben, hogy Smart Device, és akkor erre rákattintva itt megjelennek a már beintegráltak, és a plusz gombbal pedig tudsz újat a rendszerbe illeszteni. Itt van például ez az okos konnektor, amit ide bedugtam a falba, és akkor azt mondom itt az alkalmazásban, hogy új eszköz, és akkor egyből megjelenik egy ilyen QR kód olvasó, amivel itt a kis okos eszközön található QR kódot, na, gyerünk, és akkor már is azt mondja, hogy you have successfully added new device, tehát egy új eszközt hozzáadtál. Amúgy ez a konnektor, ez így néz ki, megmutatom, kiveszem a dobozából, hát ennyi, egy ilyen egyszerű kis eszköz. Itt az egyik oldalán van egy gomb, ami zölden világít, amikor
ad áramot, és pirosan, amikor nem, meg különböző villogásaival különböző funkciókat tud, vagy üzemállapotokat tud jelezni. Ehhez van egy ilyen kicsi használati útmutatója, ebbe igazából benne van a lényeg, de tulajdonképpen, ahogy mutattam, a QR kód beszkennelésével csatlakoztatni lehet az inverternek a Smart TX-éhez, és egyébként ezt ugyanúgy Smart Switch kategóriában kezeli, mint magát ezt a kültéri kapcsolót, mert hiszen tulajdonképpen mind a kettő ugyanazt a célt szolgálja, hogy beprogramozottan tudunk áramot adni vagy nem adni a rákötött eszközöknek. Ez, mindjárt mutatom ezt is, kiveszem a dobozából, ez egyébként egy kültéren is használható eszköz, tehát teljesen vízálló, és ellentétben ugye a konnektorral, ami hát ugye a jellegéből adódóan ugye egyfázisú, ez a kapcsoló, ez viszont 3 fázist is képes kezelni, tehát olyan a csatlakozója, hogy a 3 fázist rá lehet kötni, és át is tudja vinni, de ugyanez használható egyfázishoz is, csak nyilván akkor a 3 fázisból csak az elsőt, meg a nullát kell bekötni, majd mutatni fogom közelről, hogy ez hogyan működik, és akkor itt van maga a kapcsoló, nagyon robosztus, teljesen erős maga ez a ház, ahogy mondtam, ez teljesen vízálló, olyanok a csatlakozói, itt is láthatod, hogy ilyen gumi gyűrű van körülötte, és akkor magát, a kábelt, azt pedig egy ilyen tömszelencés csatlakozóba kell beleszerelni, ezt majd mindjárt mutatom közelről az asztalon, és akkor utána ez a csatlakozó, amibe belerögzítetted a tömszelencével, szintén vízálló módon a kábelt, ez megy bele ide ennek a készüléknek, a kapcsolónak a csatlakozójába, és akkor így kell ezt beiktatni tulajdonképpen az áramkörbe, és akkor innentől kezdve ugyanúgy, ahogy a kis konnektor programozható, időzíthető, az akku töltöttségétől függővé tehető a kibekapcsoltsági állapota. Mindjárt ezt az inverteren, illetve a Deja Cloud applikációban mutatom, hogy hogyan lehet ezeket beállítani. És akkor itt van a csatlakozás, mindkét oldalon ilyen van, illetve hát az egyik oldali az ilyen apa, a másik oldali meg anya, hogy egyértelmű legyen az is, hogy melyiket hova kell dugni. Ugye az egyik fele az egy ilyen tömszelencés megoldás, hogy ezt is vízmentesen tudja a belekötött kábelt szigetelni, a másik fele pedig, itt is látod, itt is egy ilyen gumigyűrűvel van szigetelve, egy ilyen összepattintós rész, és akkor ide kell bele kötni a kábelnek a különböző vezetékeit, itt meg is van, ide rá is van gyárilag írva, hogy hova mi való, tehát itt van ez a nulla, ez a védőföld, L1, tehát 1-es fázis, 2-es fázis és 3-as fázis, tehát nem tudod elrontani, mert rá van írva, hogy hova melyiket kell, hogyha csak egy fázisod van, akkor nyilván csak a nullát, a földet és az 1-es fázist kell bekötni, és akkor utána ezt ide egyféle módon lehet csak bepattintani a helyére. Gyárilag úgy van kiképezve. Így. Én ezt most nem kötöm még be, mert 2 van, de még nem döntöttem el, hogy pontosan hova kerüljenek, de ezek, mivel kültéren is használhatóak, kifejezetten meg ráadásul viszonylag nagy teljesítmény átvitelére képesek, ezért kifejezetten alkalmasak például mondjuk ilyen jacuzzi vagy medencefűtés üzemeltetésére kültéren, de én arra gondoltam, hogy például ide a klímának a ilyen programozott működtetésére fogom bekötni, mert mi a házban a fűtést is klímákkal oldjuk meg, és ezzel lehet akkor majd tulajdonképpen azt programozni, hogy olyankor fűtse fel a házat a klíma, amikor télen süt a nap, és akkor este meg inkább a klímák álljanak, és
egy kicsit nem baj, ha visszahűl a ház, de legalább akkor akkuval ki fogjuk bírni reggelig, úgyhogy például szerintem erre is nagyon alkalmas lesz. És ahogy már az előbb mutattam a kis konnektornál, ezt is ugyanúgy kell integrálni a rendszerbe. Itt az inverter alatt az alkalmazásban a Smart Device, és akkor plusz, egyből egy pillanat alatt be is szkenneli a QR kódot, és akkor kiválasztjuk, hogy Switch, Confirm, már is Succeed. A konnektort meg mutatom is, ez már ugye itt használatban van, itt van a boiler alatt, látod, hogy zölden világít a lámpácskája, tehát most éppen ad áramot a boilernek, látszik is, hogy a boiler fűt, ugyanis most úgy van beállítva az alkalmazásban, hogy 11 óra és délután 4 között működjön, és ez alatt bőven feltölt, kb. 2 óra alatt felfűti a boilert, úgyhogy még van is ideje, hogy még 4-ig egy kicsit rá is melegítsen. Ezt kétféleképpen lehet beállítani, egyrészt konkrétan az inverternek az alkalmazásában, most látszik egyébként, hogy már az akku teljesen tele van, 12 óra 33-kor, és több mint 2 kW-tal megy kifelé az áram, ennek a nagy részét a boiler fogyasztja el, és a napelemek pedig azonnal pótolják is, tehát valójában az akkukból semmi nem megy kifelé, sőt még egy kicsi megy beléjük, egy picit még töltődnek 100%-ra. A lényeg, hogy ezt az okos konnektort úgy lehet beállítani, hogy itt a beállítások menüben a Smart Devices-nál rámész, hogy Smart Switches, és akkor itt van, ez az első number van, ezt már át is neveztem itt boilerre, és akkor itt magán az inverternek a kijelzőjén is át lehet állítani. Itt van, látod, 4 ilyen időintervallumot lehet beállítani. Én azt állítottam be, hogy 11 és 4 között, 70%-os akkutöltöttség fölött kapcsoljon be, és 20%-os akkutöltöttségnél mindenképpen kapcsolja ki a konnektornak a kimenetét, és a másik 3 idő intervallum az jelenleg nincs beállítva, ez gyárilag volt ilyen, de ezeket bármelyiket át lehet írni, hogyha egy rá nyomsz, és akkor ott lehet a gombokkal ugye léptetni a százalékokat, az on-off-ot bekapcsolni, itt van, hogy time mode, tehát hogyha a time mode van bepipálva, akkor ez a beállított időintervallumok alapján fog kapcsolni, de lehet itt a manuál módot benyomni, és akkor ott manuálisan ki vagy bekapcsolni. Itt azt is be lehet állítani, hogy a hét melyik napjaira legyenek érvényesek ezek a beállítások. Körülbelül ennyit lehet. Ugye az a lényeg, hogy itt megadhatod, hogy milyen akkutöltöttség alatt nem szeretnéd, hogy áramot kapjon az a bizonyos konnektor vagy kapcsoló, és ezáltal meg tudod kímélni magad attól, hogy lemerüljön az akku olyankor, amikor tudod, vagy amikor egyébként szükség lenne rá majd este, hogy legyen benne. A másik módja pedig ezeknek a kapcsolóknak, illetve konnektorok beállításának az, hogyha itt magában a DeaCloud alkalmazásban a Device menüponton belül megkeresed a Smart Switch-t, itt van ez amit az előbb beállítottunk, és itt van, hogy Remote Control, és akkor gyakorlatilag megnyílik egy olyan oldal, ahol ugyanezeket a paramétereket be lehet állítani, amit az előbb olyan táblázatos formában láthattunk, csak itt egy kicsit máshogy néz ki. Ugye itt vannak a 7 napjai, és itt van a start és a befejezési időpont, hogy mettől meddig kapjon áramot, és itt van a bekapcsolási és kikapcsolási akku töltöttségi százalék, és akkor ezeket itt be lehet állítani, távolról is bármikor át lehet állítani. És itt a Smart Device menüponton belül van még egy olyan, ugye, hogy Smart EV Charger, tehát elektromos jármű töltő. Én ilyen töltőt nem kértem a DEA-től, küldtek volna egyébként, de megírtam nekik, hogy nem tudnám bemutatni nektek, mert sajnos nekem még elektromos járművem, amit ilyenfajta töltővel lehet tölteni, nincsen. Nyilván a jövőben lesz, úgyhogy érdemes lesz majd ezzel is foglalkozni, azt minden esetre meg tudom mutatni, hogy ugye ez is ugyanúgy
akár 4 időintervallumban szabályozható, hogy mikor szeretnéd, hogy töltődjön az autó. Most plug and play van benyomva, tehát bedugod és mindig tölt, de itt a time of charge bepipálásával időpontokhoz is lehet kötni, azt is meg lehet mondani, hogy maximum mekkora árammal töltsön, úgyhogy ez is teljesen jól paraméterezhető, beállítható, hogy olyankor töltsön, amikor van napsütés és amikor van bejövő áram. És a negyedik dolog itt a Smart Device menüben az a Smart CT, ami tulajdonképpen egy ilyen árammérő lakattal ellátott ilyen kis mindenféle paramétert mérő kütyű. Ezt ide beszereltem külön egy ilyen dobozba. Most azt mutatja, ugye nálunk ez egy egyfázisú szigetüzemű rendszer, hogy az egyes fázisom 2042 watt megy éppen kifelé. Ezen kívül egyébként egy csomó más, a feszültségtől kezdve egy csomó más, látod, áramerősséget, meg még egy csomó más paramétert is tud kijelezni, és ráadásul nem csak ez az értelme, hanem a hálózatra is rákötött hibrid rendszerek esetében ugye azt is lehet vele szabályozni, hogy engedjen-e az inverter kifelé a hálózat felé menni áramot, amikor túltermelés van, vagy ne, illetve ezt is az oda és visszafelé folyó áramokat is lehet az ilyennel mérni. Hát nálunk ilyen szempontból ennek most azon kívül, hogy mutatja a különböző kimenő áramparamétereket, sok más értelme nincsen, ugyanis ez egy szigetüzemű egyfázisú rendszer, és ezért én ide az inverternek a dobozán belül a fázisra, arra az egyfázisnak a fázis vezetékére tettem rá ezt a mérőlakatot. Egyébként ott van mögötte betömve még másik 2, hiszen összesen ez 3 fázisnak a mérésére alkalmas, de hogyha csak egy fázisod van, akkor csak az 1-es számú mérőlakatot kell használni, ez neki nem probléma. És ezt a mérőlakatot mindig úgy kell rárakni, hogy az inverter felé mutasson a rajta lévő nyíl szimbólum, és akkor így most tulajdonképpen ez itt az inverterből kijövő áramot tudja mérni. Normális esetben ezt nem így érdemes felszerelni, hanem nem itt az inverteren belül, hanem tulajdonképpen ott, ahol összetalálkoznak a hálózati és az egyéb áramok, a lakásnak a bekötő dobozánál érdemes elhelyezni az árammérőt, mert ott fogja tudni regisztrálni, hogy milyen irányba és mekkora áram megy éppen az invertertől, vagy az inverter felé a grid, tehát a hálózati vezetéken keresztül, és ugye azért is van értelme, hogy ez is, itt látod, hogy van egy ilyen kis antennája is, ez itt kifúrtam ezt a kis dobozkát, hogy itt az antennája kiférjen, hogy ez is ugye vezeték nélküli, mert sok esetben az ilyen kis árammérő lakattal ellátott CT készülékeknek az a nehézsége, hogy baromi hosszú vezeték kell hozzájuk, ahogy az inverterhez el tudják juttatni az információkat, de ennél nem kell, hiszen ugye ez is erre a Smart TX-re vezeték nélkül csatlakozva, akár 200 méter távolságból is tudja küldeni a jeleket, úgyhogy ilyen szempontból is sokkal egyszerűbb a dolog, hogy nem kell baromi hosszú vezetéket végigvezetni az egész házon. No hát egyelőre ennyit tudtam nektek elmondani ezekről a cuccokról. Ezek egyébként nagyon újak, tehát olyannyira, hogy igazából most kezdi el őket a deje forgalmazni. Nekem már hónapokkal ezelőtt megígérték, hogy amikor már lesz belőlük olyan mintapéldány, amit tudnak küldeni, akkor nekem küldenek, hogy ki tudjam próbálni, meg tudjak róla egy videót készíteni. Úgyhogy ezek náluk is még most újdonságok. Aki magának épít rendszert, ahogy én, azoknak én tudom ajánlani, mert baromi jól lehet vele tulajdonképpen előre programozottan működtetni a nagy fogyasztókat, és akkor így egyrészt sokkal jobban ki lehet használni a rendszernek a teljesítményét, mert amikor süt a nap, akkor fogyasztasz belőle, különben meg az csak
úgymond nem termelődne meg az az áram, hogyha csak ülne a teli akukon a rendszer, és nem olyankor működtetné mondjuk a bojlert. Másrészt meg, ahogy mondtam, ugye ez arra is jó, hogy az akukapacitásod az minél inkább rendelkezésre álljon este meg éjszaka, hiszen napközben, amikor van termelés, akkor működnek beprogramozottan azok a készülékek, amiket erről működtetsz. Hogyha meg esetleg nem magadnak csinálod a rendszert, nyilván akkor is érdemes lehet, vagy jó, ha tudsz róla, és hogyha esetleg maga a kivitelező nem ajánlaná fel, akkor lehet ezeket kérni, és lehet beépítetni, vagy telepítetni akár a kivitelezők által, és szerintem jó cuccok. Én most elkezdem őket használni, és majd később, ahogy egyébként a napelemrendszer többi részéről is lesznek majd hosszú távú tapasztalatok, és azokat el fogom nektek mondani, nyilván ezekkel kapcsolatos tapasztalataimat is meg fogom majd osztani, meg egyébként hamarosan napelem optimalizálókról is lesz videó, ugyanis azt is küldött a Deje néhányat, mert sajnos itt ennek a napelem sornak onnantól kezdve az a széle délután így elkezd bárnyékolódni, és hát ez nagyon erősen lecsökkenti a termelést, erre optimalizálókkal lehet, ez ellen optimalizálókkal lehet tenni, hogy hogyan, meg hogy a Deje optimalizálók azon kívül, hogy csak simán optimalizálnak, még mit tudnak, azt is meg fogom mutatni majd egy következő videóban. Remélem, hogy ez a mostani is hasznos volt a számotokra, hogyha igen, kérek egy lájkot, nyugodtan adj egy hype-ot a videónak, hogy minél többekhez eljuthasson, és iratkozz fel, ha még nem vagy, jönnek hasonló tartalmak a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!